Na hát sziasztok! Üdv újra itt a Gödörből. Ugyanis nem várt kipufogó problémák akadtak. Ugyanis ez a reszkőcsövem, ami most úgy elszállt a fenébe, és hát igen, ki kellett cseréljem. Ugyan el van élve ez a cső, még vissza kell rakjam, hogy tudjam oda pöttyinteni, az aksisadot már levettem. Mindig amikor kocsin hágáztatok legalább a negatívat, de a legjobb a pozitívat és az aksit is, az ekut is lekötitek. Biztosan biztos. Én az ekut nem kötöttem le, mert bízok a hágáztó aparatommal, már nem egyszer hágáztattam vele ezt az autót, és probléma sose volt. Na de mi a helyzet? Amúgy ez a borzasztó rossz hágáztés, nem tudom, hogy a mínuszfokoknak-e, vagy miért a hágáztó aparatom nem kooperál úgy, ahogy én szeretném. De úgy vagyok vele, hogy egy véglenesen ott megteszi. Ugyanis itt van a katalizátorom. És hogy miért kell itt csinálni, hogy eredetileg azt mondtam, hogy ezt ugye ide rá kéne jöjjön egy bilincs, és avval kéne belerakjam a csőbe. De sajnos a régi úgy szakadt le, hogy ez be volt repedve nem is kicsit, és több helyén is, egész majdnem idáig kicsivel visszább. És azt mondtam, hogy ezt a csonkot most nem szeretném lecserélni, és most venni egy komplet ilyen trónszont, amelyik oda hátrafut, az elég drága, és már úgyis meg volt ez, vagy én azért vettem meg, miatt alánéztem volna. Így azt mondtam, egyáltalán én ezt most itt meg egyelőre felhekkeztem, és beletoldok. Amúgy a katalizátort is kellett fent a csonknál heggesszem, mert tényleg valaki valamikor a motorba beleszakította azt a két csavart, amit ez itt alul tart. És ugye én, hogy ezt nem tudtam akkor kifúrni sem, egy garázsom sem volt, meg semmi, hát azt mondtam, hogy ott tegyen meg a fene, engem aztán nem érdekel. Ideiglenesen volt akkor is, és úgy is maradt, és meg is lett az átka, mert ahogy ez itt konkrétan leszakadt és elengedett, a katalizátor elkezdett rázkodni, és mire hazaértem felül nem tört el, megszakadt, nem is kicsit. Na, én azt orvosoltam, meghekesztettem, viszont azt mondtam, hogy most ideiglenesen ugyanígy fogom visszarakni, ugye egy kicsit feszesebbre hagyom, hogy jól meghúzom hátul a csavart, ahol van ezt az összekötő csavart, és itt egy kicsit feszesebbre húzom, hogy tartsa neki a motornak a katalizátort amennyire lehet, mert ugye amíg neki tartsa, addig nincsen baj, csak amikor ilyenek történnek, akkor azért érdekes tud lenni a történet. És amikor most tavasszal úgyis vizet kell benne cseréljek, mert már évek óta nem volt, és még egy olajcsere is kéne, és akkor azt mondtam magamnak, hogy ha már úgyis ott vagyok, akkor lekapom az elejét, lekapom a radiátort, lekapom ezt, valamint magát a katalizátort, és akkor nagyon jó hozzá fog férni azokhoz a csavarokhoz, kifúrom, újra menetelem, vagy egyszerűen van ez a csavar kivevő készlet, először azzal fogok megpróbálkozni, ha valaki tudom szedni, nagyon jó, ha nem, akkor menetelünk, kap két új csavart, és akkor újra fel lesz majd függesztve ez a HI-re. Konkrétan nem tudom, hogy a Mukinak, aki ezelőtt már volt még ebben bajlódva, nem is egyszer, aki ezelőtt csinálta, az hogy sikerült beletörni, és hogy volt úgy vele, hogy hát azt úgy hagyja, hogy annak idején, amikor sürgősen kellett csinálni, nekem nem is volt készletem, ilyesmi, amúgy megkaptam, most már tudom, hogy van, és nem is nagyon akartam azt megcsinálni. Most -10 valahány fokba, hát most meg pláne nem. Úgyhogy ez idegenesen itt maradna, a BMW még mindig röceg, és nem akarom erőltetni, úgyhogy minél hamarabb működőképességgel tegyem. És akkor itt látok ilyen olyan dolgokat, amiket tavasszal meg akarok csinálni, hogy le akarom ezeket a nyúlványokat is kezelni, meg hát itt egy kicsi motormosás, egy picit enged az olajból, itt ott a 200 000 km után, 280 000 után én megbocsájtom neki, hogy itt ott enged. Majd foglalkozunk szerre azzal is, ugye szeretnék egy komplett alvász védőt rakni majd, és hát ezeket a gumikat is lehet, hogy le fogom cserélni, ezek megmaradnak szerintem rezervában, már írtó. Hát nincsenek olyan rossz állapotban, de már látok itt repedéseket rajta, úgyhogy már kérik a cserét. Most egy azt fogom csinálni, hogy visszarakom a csövet, összepattintom, hogy jó legyen, mert hogy már azt nem tudom rehúzni, mert itt annyira kijött, és hát ugye én hülye meg, mivel hogy nem tudtam rearakni így, én levágtam előre és feltoldottam, és akkor gondoltam, hogy pont az 5 centi hiányzik. Semmi gond, a csőbe beletoldottam 5 centit, csak hát ugye az 5 centi az pont itt van a sarkánál, és hát nem fogja meg teljesen. Azt mondtam, nem szórakozok, hanem oda felrakom, rápöttyintem 2-3 helyen, és amikor ez rá van pöttyintve, szépen leveszem, és ráhegeztem körbe, illetve ezt a bevágást is behegeztem, úgy nézem, ez is elég vastag cső meg fogja bírni.
És hát nekem csak tavaszig, vagyis legalább addig, amíg legalább van 10 fok, addig kell legyen, mert akkor megkezdem a nagy bontási galetet, és ezt itt pontra rakjuk. Szerencsém volt azzal, hogy a katalizátort nem váltázutta a széjjel, mert a múltkor sikerült neki, és egybe van, tehát nem sérült, úgyhogy azt is nem kell cserélni, vagy idéglenesen katalizátor nélkül járni, hanem csak egyszerűen fogom magam, ezt felbittyentem. Ezt egy komolyabb csavarral oda fogom még fogatni biztonságfejével, mert legutóbb egy dróttal volt, mert nem volt más kéznél, és akkor ez is oda fog fogatódni, akkor másképp lesz a lány fekvése, és akkor már, hát igen, bátrabban merek járni velem. Csak az a bajom, hogy ez, ilyen, ha jöttem, bele van szakadva, és nem pontosan ér oda, ahova kéne, ez se ér oda, ahova kéne, ami írtó jó, már akinek. Nekem speciál nem, de most erre is ki kell találkozni. Vagy ezt egy kicsit kiegyenlegetítem, hogy hát, hogyha hosszabb lesz, vagy vágok ide egy fémet és kifúrom, és a fogalmam sincs, azt hiszem, ez pont csavarral van, úgyhogy első osztályú, és akkor egy fémet oda csavarozok idéglenesen, és ezt megtartom arra az időre, amikor tényleg pontra tudom rakni. Hát ez írtó jó. Lesz itt még meló, de remélem, hogy hamarosan kész leszek vele, mert írtóra sötétedik, és egyre idegebb van. No, majdnem leszettem teljesen, mielőtt megmutattam volna. Szóval nem tökéletes, de pár helyen oda pöttyintettük, aztán alakítunk rajta. Nem tudtam tökéletesen oda fordítani, de se baj. Mert úgyis idéglenes is lesz heggeszem, azért, hogy most gyorsan végigheggeszem azt csővász. Folytassam, aztán kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, mikor meg lesz. No, ennyit lehetett idéglenesen neki csinálni. Minden visszabogozva a helyére, felkötve, csavarok rögzítve. Hát nem ez lett a legszebb arra a savaz már tény. Engem az érdekel, hogy tavaszig kibírja, aztán onnantól kezdve úgyis ezt az egészet majd lecseréljük egy gyári eredetire. Újra amúgy is hátsó kipufogódnak. Középső kifogót sem ártana, úgyhogy ma már nagyon megett a rosta. Még nem lyukosak, de még tartsák magukat, de azért na. Az a helyzet, hogy kerestem, de nem kaptam meg az ilyen vasamat. Van ilyen csíkvasam, lemezem, ilyen 2,5 milli vastag. Mondtam, hogy vágok valamit, de az igazság, hogy sötét is van, éjjel is van most már lassacskán, és hát a franc fogja keresni. Idegenesen gyors kötözővel oda kötöttem, hogy ne felejtsem, hogy hónap, mikor hazajövök, vágjak valamit, és hogyha netán véletlenül mégis szükségem lesz az autóban, ne lógjon ez majd, nekem csak adjon bele valamivel, de én szerintem a hónapi nap folyamán ezt rendre rakjuk, azt a felét is. Úgyhogy hát mindjárt kiderül, hogy jó, visszakratakoztatom a szaksit, remélem a szenzor túlérte, amúgy ezt ide illik levenni, mondjuk én a hidegben nem akartam csesztetni, és bízok a heggesztő apparátumon, szóval, hogyha lehet, ezt vegyétek le, hogyha ilyen heggesztetek, az ajánlatos, és lehet le a kocsiról levéve. Nyilván a kocsin addig tartsátok, vagy hogyha nem megjegyzitek, hogy itt, meg itt, mit tudom én, hol két vonalka, és ott találkozzon, de én avval jártam meg, hogy megjegyeztem, egy picit megmozdult, és már nem voltak a helyiken, amik kellettek volna, és vághattam le. Ezért raktam én fel, 2 pötty vagy 3, hogy tartsa a helyi, leveszed körbe, heggeszted, azt jól vagy. Olcsó pénzből javítani, hát őszintén filléres tétel volt, mert heggesztő apparát adott, flex adott. Hát volt 35-40 körül, tehát plusz posta, 55 volt postával, hát ez 1000 forint, 3000 forint javítás, az egész, ez jó van. Szóval ennyit lehetett csinálni, olcsóba, okosba, otthonba. Ha nem fúj ki, vagy ha legalábbis nagyon nem fúj ki, mondom, úgyis le lesz cserélve az egész, szóval én még egyszer ezt nem fogom felvágni, azt tuti, kap egy jó minőségű újat ilyent. Szóval, hogyha nem ereszt ki, nem bömböl a motor, vagy ha csak egy kicsit füstöl, az már nekem jó idéglenesen. Március-áprilisig, amíg egy kicsit jobb idő lesz, és akkor tudok vele jobban foglalkozni. Ami a katalizátor után gyártott, és most is nagyon jó bírja, szóval. Mindjárt 3 éve szolgál, és semmi baja, és 4-3 volt a Bosch-tól, szóval én meg vagyok vele elégedve. Ugye ott is volt hátul, ezt nem tudom, mennyire szakadásom, valamint szét volt mert én azt konkrétan kerítésével megtoldottam, tartsa. Úgyis ki lesz cserélve. Meg hát olajat kéne cseréljünk most a tavasszal benne, mindenképp. A szerszámokat pakoljam ki, ne felejtsem itt. És akcsit rá, és jó lesz. Mehet a menet.
lehet használni újra a kicsi autócskát. Nem fog a rendőr vagy kapni, amikor elmegyek mellette csillogó csattogó 64 lóerőmmel. Tehát nem fogja azt hinni, hogy nekem most egy 200 vagy 500 lóerős autón van, holott csak egy pólócskám. Meg hát lesz egy olajmosás, vagy motormosás is, hogy lássam konkrétan mi honnan csöpök. Nem bánnám, ha konkrétan tudnám, hogy mi a franc csöpök benne ennyire. Mondjuk érdekes, mert az olaj maga nem fogy. Se a Apple, a váltóból, se innen. Szóval valahonnan jön az olaj, de olyan kis mennyiségekben szerintem, hogy nem megy le minimumra az olajparca, csak egy kicsit, és mire odaér, hogy teljesen lemenjen arra, meg ma úgyis kicserélem az olajat, szóval már ilyen 6-8 ezer kilométerenként már kidobom, ha több pénzzel van, már 5000-be is megy a fenébe. Hát, látom, nagyjából az autó itt rendben van, nem látok semmi elkopott alkatrészt. Rostásot az bőven, de elkopottat azt nem. Törtrugó sincs, úgyhogy minden nagyjából rendben van, egy kicsit itt megmozgattam a dolgokat, de nem láttam semmi különösebbet. Ez áll, mint a szög, ott is jól meghúzva. Ez még valamivel vastagabb is, mint amilyen volt rajta. Belső átmérője tényleg 45-ös ugyanúgy, ahogy kell. Mondjuk, ha 50-es taxis van H7, hát nem probléma, max itt a hegesztésnél kell egy kicsit töltsél. Ugye ezek nem vastag fémek, úgyhogy úgy kell töltsél, hogy hozzáérinted, egy kicsit varsz, lehűl, megint varsz, mert hogyha egyszerre kezdesz adni sok anyagot, egyrészt bánt ráadod, mert lepattyök, hogyha felülről hegesztesz, másrészt meg csak így látszott, hogy a fém elkezd égni, és nem marad helyért. Valamint így nagyobb és nagyobb lesz a lyuk, hogy kisebb és kisebb lenne. És a végén még egy kicsit körbemész rajta, hogy biztos legyen, és akkor jó, ez jó lesz ide. De jó, hogy itt vannak a gumizzék, ezt le kéne most fotózzam gyorsan. Ha van itt a kamera, és akkor tudom pontosan miért kell venni, nem kell még egyszer rájöjjek. Első osztály. Na, lássuk majd a tesztnél. Aksi minden visszakötve. Észrevettem, hogy hiányzik amúgy egy csövem. Most látom. Valahol elhagytam, vagy valami történhet itt vele. Valahol ide jött B. Ennél ezt kell, aztán pótoljam. Gondolom az RGL-hez van keze, legfeljebb kidobja a kódot. Na jó. Na nézzük a kicsikét, hogy fog kizsolni. Erősen kíváncsi vagyok. Aztán még mosás nagyon kell, de hát írtó koszos, de hát óra minden elment, annyi baj legyen. Na hát eddig él a rendszer. Kíváncsi vagyok. Nagyon kilát. Nagyon kilát a rendszer ilyenkor. Ugye hideg van erősen. Jó van, te nem működj ma annyit. Adjunk neki egy kicsit, már jó pár napja nem ment. Hát, mínuszfokokba. Elindítottuk a kicsikét. Másnap este van, már fel kell töltsem az akkumulátort. Hoppá! Nem véletlen volt. Na de, kicsit hagytam a jár. Rácsendesedett. Nem tökéletes, de kezdett neki jó. Hú, ez is meg volna. Persze elment óras minden. Még csak 18-14. Na jó. Kész. Sziasztok.